Üdvözöljük! A következőkben bemutatjuk önnek a Sinecta MX1 kamera stabilizátor rendszert és annak működését. A Sinecta MX1 kamera stabilizátor rendszer könnyű, maximum 2 kg tömegű kamerákhoz tervezett eszköz. A rendszer 3 főelemből áll. A Sinecta MX1 SLED feladata a kamera függőleges stabilizálása. A Sinecta MX1 stabilizátorkar szűri ki az operatőr mozgásából eredő rezgéseket. A Sinecta MX1 stabilizátor mellény rögzíti az operatőr testéhez a stabilizátorrendszert. Az eszköz és a kamera súlyát egyenletesen osztja el a felhasználó testén. A stabilizátorrendszer körülbelül 1 és 2 kg közötti tömegű kamerákra állítható be ideálisan. Amennyiben az ön kamerájának tömege nem éri el az 1 kg-ot, szükséges a fejegységre súlyokat felhelyeznie. Ehhez 4 darab 80 g-os súlyt talál a csomagban. A Sinecta MX1 SLED-et az összeszereléshez és a beállításhoz egy szabvány 16 mm-es csatlakozójú állványfejre helyezheti, amennyiben rendelkezésére áll egy ilyen, megfelelően stabil állvány. A súlytartó talp kétféleképpen is felszerelhető. A felszerelés szöge függ az ön által használt kamera súlyelosztásától, illetve attól, hogy a kameráját a fejegységen milyen szögben rögzíti. A mellékelt csavarok és kulcs segítségével erősítse fel a súlytartó talpat, majd a fejegységet. A kamera felszerelése a SLED-re úgy történjen, hogy annak tömegközéppontja megközelítőleg essen egybe a SLED tengelyével. A fejegység középső állásban legyen, hogy a későbbiekben a finom beállításokat a fej 4 irányba csúsztatásával el lehessen végezni. A talpra felhelyezhető egyensúlyozó súlyok mennyisége függ a kamera súlyától, illetve a markolat pozíciójától. Miután felszerelte a kamerát és a szükséges súlyokat, az első feladat, hogy a csúszó markolatot olyan állásba állítsa, aminél a SLED tengelye vízszintes helyzetben megáll. Ezután következik a kamera helyzetének finom beállítása. Ehhez a fejet kell előre, hátra, oldalra mozgatnia. Azt kell elérnie, hogy a kamera bármilyen állásba forgatva ne mozduljon el. Ha megtalálta a nyugalmi pozíciót, sikeres volt a beállítás. Most következik a függőleges beállítás. A csúszó markolatot állítsa olyan helyzetbe, hogy a SLED normál alaphelyzetbe, függőleges állásba kerüljön. Ismét térítse ki a SLED-et vízszintes állásba, és engedje el, hadd forduljon szabadon függőlegesbe. Ha 2-3 másodperc alatt éri el a függőleges helyzetet, akkor jó a beállítás. A csúszó markolat pozícióját addig állítsa, míg ezt a helyzetet el nem éri. A SLED-et a csatlakozó markolatánál fogva mozgassa előre-hátra. A megfelelő egyensúlyi helyzetben a SLED tengelye a mozgás közben nem dől el. A SLED beállítása befejeződött. A Sinecta MX1 stabilizátor mellény az erőket a csípőben vezeti el, ezért a derékrész magasságának beállítása kulcsfontosságú. Feltétlenül szükséges, hogy a hevedereket a lehető legszorosabbra állítsuk. A mellény a mellrészen lévő marokcsavar segítségével könnyedén beállítható a felhasználó test magasságához. Miután a mellényt beállította, csatlakoztassa a rugó stabilizátorkart. Ehhez le kell csavarni a szorítócsavart, és a kar csatlakozóját a mellény csatlakozójára csúsztatni. A szorítócsavart helyezze vissza, és finoman szorítsa meg. Ezután a SLED csatlakozó markolatát illessze a rugós kar csatlakozójára. A rugóerő beállítása akkor megfelelő, és akkor fog az eszköz tökéletesen működni, ha a rugós kar nyugalmi helyzetben pontosan vízszintes.
Ennek beállításához használja a rúgóerő szabályzó csavart. A Sinecta MX1 kamera stabilizátor rendszer használatra kész. Jó filmezést!